Star Wars univerzum újabb sztárt kapott a rettenthetetlen Din Djarin, azaz Mando, és a szuper aranyos, imádnivaló Grogu, azaz Baby Yoda személyében a The Mandalorian sorozattal a Disney Pluson, amely nem csak a streaming platform legnagyobb húzónevévé vált, de az utóbbi évek világszerte egyik legkedveltebb és legkomolyabban összerakott sorozatává is. Ráadásul olyan technikai újításokat vezetett be, amelyek az eddigi kék, illetve zöld hátteres felvételeket végleg felválthatják. Mit kell tudni a sorozatról, a mandaloriakról úgy általában, a felhasznált technológiáról, és mikorra várható a harmadik évad? Ezekre a kérdésekre kaphattok választ a mai videóból. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk két különböző generáció szemszögéből. Ha most jártok nálunk először, és ti is szívesen olvastok és moziztok, mindenképp érdemes feliratkozni, hogy mindig napirenden legyetek az újdonságokkal. A blogunkat a Buy Me a Coffee per Two Generations oldalon találhatjátok további könyv- és filmkritikákkal. Ugyanitt lehetőség van a csatornánk támogatására is. A Twitteren és az Instagramon pedig a legfrissebb infók, filmes pletykák kiszivárogtatásán ügyködünk, ott is követhettek minket. Linkek az infoboxban, mint mindig. A Star Wars franchise elképesztő tulajdonsága, hogy újabb és újabb rajongói generációkat képes szerezni, amelyek aztán sorra nézik a lassan több mint 40 éve készült első Star Wars mozikat is. A Mandalorian sorozat ismét kicsiket és nagyokat is a képernyő elé ültetett, gondoskodva arról, hogy régi Star Wars fanok unokái és rajongóká váljanak. A kőkemény Star Wars üldözések és tűzperárbajok mellett az új csalé, Grogu, az imádnivaló Baby Yoda, aki maga is gondoskodásra szorul, de olyan Jedi erők birtokában van, hogy képes megmenteni Mandót, ha éppen a helyzet úgy kívánja. Mivel az első 2 évad hatalmas sikert aratott, úgy gondoltuk, itt az ideje, hogy mi is egy kicsit behatóbban foglalkozzunk Mando és Baby Yoda kalandjaival. Összefoglalva, mi az, ami eddig történt, és mit kell tudni a Mandalorian hátteréről. Mielőtt úgy igazán belevágnánk, néhány dolgot tudni kell még a Star Wars univerzumról és a Mandaloriakról. Először is a Star Wars univerzum és annak történetei olyan ütemben elkezdtek szaporodni, hogy 2014-ben a Lucasfilm megelégelte a szerteszétágazó, néhol egymásnak ellentmondó történeteket, könyv, videójáték és egyéb adaptációk formájában, és megszabta, mely történetek tartoznak az eredeti Star Wars univerzumhoz, és minden más a Star Wars legendák osztályába került, melyek történeteit a Disney nem veszi figyelembe, amikor egy-egy új Star Wars filmet készít. A mandaloriak emberszerű lények, akik eredetileg a Mandalor bolygóról származnak. A Star Wars filmek közül elsőként a Birodalom visszavágban jelentek meg, a fejvadász Boba Fett személyében, akinek a prequel trilógiában az apját, Jango Fettet is megismerhetjük, aki szintén fejvadász. Boba Fett amúgy feltűnik a Mandalorianban is a második évad vége felé. A Mandaloriak különlegesen képzett harcosok, akik egy egyedülállóan ellenálló fémből, Beskárból készült páncélt viselnek, amely még a Jedi kardoknak is ellenáll. Ez a fém eredetileg csak a Mandalor bolygón volt felelhető. Történet. A történet 5 évvel a birodalom bukása után indul, vagyis időrendben a Jedi visszatér és az ébredő erő között játszódik. Főszereplője Din Djarin, vagy ahogy mindenki más ismeri, Mando a fejvadász, aki egy feladata alkalmával egy 50 éves szemét kell elfogjon, aki, mint később kiderül, egy 50 éves gyermek, Grogu, ugyanannak a fajnak a sarja, mint Yoda mester. Mivel Mando rájön, hogy Groguval kísérleteket akarnak végezni, hogy újraélesszék a birodalmat, a fejvadászok kódexével dacolva úgy dönt, visszaveszi a gyermeket és eljutatja az övéi közé, a Jedik közé. Mivel azonban a birodalom bukása után a Jedik is szétszélettek az univerzumban, nem olyan könnyű feladat találni egyet, és bárkitől is kér segítséget, mindenkinek van valamilyen megoldatlan ügye, aminek megoldásában csak egy kemény fejvadász tud segíteni. Kalandjaik során egyfajta szülő-gyermek kapcsolat alakul ki a Marcon a magányos mandalóriai és az édes kis Baby Yoda között, amelyet Ahsoka Tano, az egykori Jedi is észrevesz. Ezért nem veszi magához Grogut. Útjuk természetesen folyamatos harc és menekülés, a galaktikus birodalom maradványa és annak gonosz parancsnoka Moff Gideon elől, aki a sorozat főgonoszaként megállíthatatlanul a nyomukban van. Szereplők.
Mando szerepében Pedro Pascalt láthatjuk, vagy igazából nem láthatjuk, hiszen a sorozat 99%-ában sisak takarja az arcát. A chilei származású színésznek felfelé ível a karrierje, miután sok-sok olyan sorozatszerep után, mint a Narcos, a Trónok harca vagy a Mentalista, egyre több nagy költségvetésű mozifilmben is szerepet kapott. Legutóbb a Wonder Woman 1984-ben láthattuk, és több jelenleg készülő nagy projektben is részt vesz. A főgonosz birodalmi vezér Moff Gideont Giancarlo Esposito alakítja, akit többek közt az Útvesztő trilógiában is láthattunk már, de sokszor adta már a hangját legendás animációs karaktereknek is, mint a Dzsungelkönyvében, ahol Akellát szinkronizálta. Érdekességek. A Cara Dune-t játszó Gina Carano hatalmas botrányt kavart a Disney házatáján, legutóbbi interjújában pedig elmondta, ez még csak a kezdet. A színésznőt a Lucasfilm kiírta a Mandalorianból, mivel az politikai nézeteivel és maszk ellenes posztjaival olyannyira magára haragította a Mandalorian rajongókat, hogy azok bizony petíciót indítottak a sztár kirúgatásáért. Sikerrel. A Disney nem csak felbontotta a szerződést Gina Caranoval, de fontolgatja, hogy soha többé nem fogja foglalkoztatni egyetlen készülő produkciójában sem. A sorozat forgatásánál egy viszonylag új technológiát használtak, amely forradalmasíthatja a speciális effektek készítését. A szokásos zöld vagy kék hátteres felvételek helyett ugyanis hatalmas LED falakra kivetített, valós idejű háttérrel dolgoztak az ILM szakemberei. Bár alkalmaztak már hasonló technológiát Unity grafikus motorral a Blade Runner 2049-ben vagy a Dzsungelkönyvében, a Mandalorian forgatásán az Epic Games Unreal Engine nevű grafikus motorát használták, amely a kivetített háttér virtuális kameráját egy speciális VR kontroller segítségével összekötötte a valós kamerával. A virtuális kamera pontosan utánozza a valós kamera mozgását, ezáltal megteremtve azt a parallax effektet, amely valójában létrejön közeli és távoli dolgok közötti felvételkor, azt eredményezve, hogy a távolban található dolgok más sebességgel reagáljanak a kamera mozgására, mint a közeliek. Bár a háttér felbontása nem volt elég a végleges filmhez, és később ki kellett cserélni nagyobb felbontásúra, két óriási előnye volt a zöld hátteres, illetve a kék hátteres felvételekkel szemben. Fények és tükröződések. Egy olyan filmnél, ahol a főszereplő végig fényes páncélban van, ami visszatükröz mindent a környezetéből, kész kényszenvedés lett volna utómunkával kiszedni a rengeteg zöld tükröződést. A világítás pedig ugyanezt a problémát veti fel. A kivetített háttér biztosította a hiteles megvilágítást minden helyzetben, megspórolva sok száz órai utómunkát évadonként. Véleményünk. Nagyon sokan azt hitték egy darabig, hogy a Mandalorian harmadik évada már decemberben jönni fog, és persze mindenki nagyon örült neki. Amikor azonban kiderült, hogy a Disney a The Book of Boba Fett című új sorozatot ígéri decemberre, ami ugye a Mandalorian és Star Wars univerzum egy másik karaktere után egy másik mandalori harcos, aki tulajdonképpen egy klón, kiderül, hogy ő igazából egy klón, igen. Tehát ő neki a történetét fogja feldolgozni egy ilyen mellékszál, és ez fog decemberben jönni, és a Mandalorian harmadik évadának forgatása majd csak ezután fog kezdődni, ami azt jelenti, hogy a harmadik évadot körülbelül 2022 áprilisára lehet várni a Disney eddigi munkatempóját figyelembe véve. Na de lássuk, hogy mi az, ami nekünk a legjobban tetszett a Mandalorian sorozatban, és kinek mi volt a kedvenc karaktere. Szilvi, kezdett te? Hát mi más, persze Grogu. Grogut imádtad, igaz? Olyan cuki volt. Pedig te eleinte nem is akartad megnézni. Igen. Tehát Szilvi azt mondta először, hogy ő ezeket a Star Wars dolgokat nem annyira szereti. Aki látta a Star Wars-os videónkat, itt megláthatja amúgy fent. Utálom. Nem szereti a Star Wars, nem igazán szereti a Star Wars-t, a kedvünkért megnézte, de nem lopta be magát a szívébe. És a Mandalorianhoz is pont így fogott hozzá. És aztán mi lett? És aztán megnéztem az első részt, utána nem bírtam ki, megnéztem a másodikat, utána meg elkezdtük nézni a tévén is, utána meg muszáj volt a többit is megnéznem. És van ez a hang, amit szoktatok kiadni, mikor valami nagyon édes. Ezt hogy szoktátok csinálni? Amikor meglátták a Baby Yodát, mindenket. Olyan kis cuki. Tényleg nagyon cuki, imádnivaló. Csak egy kicsit fura, hogy olyan, mikor felveszi, például olyan, mint hogyha nem lenne nem súlya. Igen, mert ezt babákkal oldották meg, ilyen különböző bábokkal.
Hát értem, de akkor legalább Oldották csinálhattam volna, hogy kicsit így neki rugaszkodik, hogy felvegye. Hát jó, ha most egy megnyitottam. akkora kicsi teremtménynek azért nagy súlya nem lehet, és Mandó meg nem egy olyan valaki, aki tehát már csak tudva azt, hogy egy ilyen fémpáncélban járkál minden nap. Tehát ő azért hozzá van szokva a súlyhoz. Viszont nem tudom, nekem kicsit nagyon úgy nézett ki, mint hogyha egy ilyen üres kartondobozt vettek volna fel, tehát olyan... Ami nekem érdekes volt, hogy nincs lába, mármint, hogy soha nem látod a lábát. Igen. Tehát, mintha egy csomó zsákba, vagy nem tudom mi, az pelenkának nem lehet mondani. Ilyen zsák. Nem, szerintem volt ott egy Ilyen lyuk krumplis zsákban van, és akkor abba hurcolják mindig. És nem lehet tudni, hogy honnan származik, nem lehet tudni, hogy mi a fajnak a neve, csak azt tudjuk, hogy pont ugyanolyan faj, mint Yoda mester, aki ugye meghalt. Nagyon sok tekintetben a Star Wars történelmébe belepasszol amúgy. Van egy nagyon pofa leszakadós vége is, amit nem árulunk el, hogy ne spoilerezzünk túlságosan. De A második évadnak. igen, de nagyon-nagyon szépen illeszkedik. Nagyon-nagyon sok utalás van a Star Wars történésekre Igen. benne. Én is imádtam Grogut, ez az igazság. Nagyon bírtam Mandót. Ő nagyon vagánycsávó. Kicsit a Witcherre emlékeztetett. Én hatalmas Witcher rajongó vagyok amúgy, és nem kimondottan a film Witcher rajongó, hanem inkább a történetek, meg az abból készült játékok voltak a kedvenceim. És ez is valahogy egy ilyen magányos harcos, akinek saját kódexe van, és nem tartja magát semmilyen törvényhez, csak a saját becsület kódexéhez, viszont igyekszik tényleg becsületesen viselkedni mindenkivel, és hogyha valaki vele szemben jó, akkor azt viszonozza. Viszont nem kegyelmez annak, aki szemétkedik vele. Nagyon tetszik, hogy annak ellenére, hogy ő abszolút nem egy apa alkat, mégis valahogy Grogut úgy gyerekének fogadta, vagy legalábbis úgy felelősséggel, úgy érezte, hogy felelősséggel tartozik érte, és akkor úgy vigyázott rá. És ezt megérezte persze a kis Baby Yoda is. És ő is úgy tekintett Mandóra, hogy mintha az édesapja lenne. És akkor voltak ott bizonyos jelenetek majd a vége felé, ahol ez annyira egyértelműen kiderül. Amellett egy kőkemény fejvadász, egy kőkemény harcos, aki nem retten meg semmitől. Ugye a nagy mondat az, hogy this is the way a mandalóriáknak. Ez az út. És bármi van, amit nem lehet másképp megmagyarázni, csak azt kell tenni, arra mindig azt mondják, hogy this is the way. És kész. Azzal el van tudva. Azzal el van tudva. Ezt kell csinálni, ez kész. Senki nem pofázik. Mandon kívül nagyon bírtam Boba Fett karakterét, aki a végén jelent meg, a második évad végén jelent meg, és nem csodálkozom, hogy szántak neki egy külön sorozatot. Azt bírtam benne, hogy egyrészt oda ment Mandóhoz, hogy visszaszerezze a saját páncélját, de nem úgy akarta visszaszerezni, hogy csak add vissza a páncélomat és kész, hanem azt mondta, hogy oké, visszaadod a páncélomat, és cserébe felajánlott valamit. És mikor nem pont úgy sikerült a dolog, ahogy akarták volna, hogy szerették volna, akkor azt mondta, hogy oké, amíg nem sikerül az egyességünk rámeső felét úgy teljesítsem, ahogy megígértem, addig az adósod vagyok, és addig segítek neked. Tehát azért ő is teljesen becsületesen viselkedett, igaz? Tehát Igen. Számomra ez nagyon nagy dolog, mikor azt látom, hogy egymással szemben becsületesen viselkednek, és mindenki nem a másikat kihasználni igyekszik, hanem mint a régi lovagi korban a lovagok, amikor szavukat adták valamire, akkor azt tényleg úgy is gondolták. Neked mi kedvenc karakteréd, ezt nem mondtad? Nekem az egyik csaj volt, amelyik azt hiszem az első részben volt, vagy nem az elsőben, az első pár részben volt, azt hiszem úgy hívták. Amelyiknek be Az van árnyai fogva. csaj. Igen, az Fenek volt. Az. Nekem én azt nagyon bírtam. Ami Boba Fettel volt. Igen, az Fenek. Ez nem az első részben volt, hanem Ott valahol az az elején benne volt az elején is valahol, és aztán az utójában igen. visszatért Boba Fettel, aki megmentette az életét. Igen. Én azt nagyon bírtam. Igen, az is nagyon jó karakter volt. Meg persze Baby Yoda-t. És mi van Cara Dune-nal? Hát... Aki is nagyon megcsinált hajú, nagyon plastikázott arcú, nagyon nem odavaló szereplő, akit ugye arról beszéltünk, hogy kitiltották a sorozatból, és valószínűleg nem fog már semmilyen Disney
adaptációban szerepelni. Hát én azt nem értettem elsősorban, hogy mi a frász keresett ott. Ja, mondjuk maga a szerep ugye a filmben az úgy vagány, csak hát nem ő kellett volna játsza. Én abszolút nem sajnálom, hogy kiírták a sztoriból, bár kicsit durvának találom azt, hogy most amiatt, hogy ő neki milyen politikai nézetei vannak, vagy mit tart a maszkokról, emiatt írják ki, mert nem kéne ez a kettő összejátszon. Igen. Tehát ez valamilyen szinten már diszkriminációnak számít szerintem. Tehát emiatt én nem írtam volna ki biztos a sorozatból. Megbüntetni meg kellett volna, mit tudom én, fizetés lecsökkentéssel vagy valamivel, de... Igen, mivel a Disney többször is figyelmeztette, tehát ő tweetelt, igen, meg Instagramon posztolt különböző olyan dolgokat, amik a Disneynek nagyon ellentmondtak, és a Disney többször is figyelmeztette, hogy nem kéne ezt csinálni, és mégis csinálta, sőt, még durvábban csinálta, és a rajongók is megutálták érte. Igen. Az a baj. Tehát nem csak a Disney, hanem maguk a rajongók is. És ezáltal rúgták, hogy ki. Igen. És úgyhogy én már érthető kicsit. Igen. Hogyha már figyelmeztetek. Ellenszembessé tette saját magát. Szóval speciális effektek. Ugye beszéltük, hogy ez egy olyan technológia, amit eddig nem használtak, pont így használtak már hasonlóképpen, de ennyire interaktívan még nem használták. Most nem tudtátok, hogy mi ez a parallax effekt, meg hogy is az egész hogy működik. Tehát az a lényege, hogy a valós életben, hogyha valamit felveszünk kamerával, akkor itt van előttünk mondjuk egy fa közel, és a háttérben pedig valahol ott van egy hegy. Ahogy a kamerával veszed a fát, és mondjuk a kamerával egy kicsit jobbra mész, vagy egy kicsit balra mész, nem ugyanolyan sebességgel mozog a fa, mint a hegy a képben. Ez a parallax effekt. És ezt voltak képesek úgy megcsinálni az Unreal Engine-ben, hogy mivel virtuális kamera volt, és ott egy 3D-s térben az egész hátteret felépítették, az a virtuális kamera mozgott az igazi kamerával, és pont úgy viselkedett, mint a való életben viselkednének, hogy ami közel volt, az másképp mozgott, mint ami távol van. Értem. És így igazi mélysége lett azoknak a szetteknek, amiket megcsináltak, és ráadásul nem csak oldalt, tehát nem csak elől is oldalt voltak LED panelek, hanem még fölül is, ami azt jelentette, hogy még az égnek a fényei is olyanok voltak, amilyet ők akartak, amit a Game Engine-ből, a játékmotorból ők ki akartak szedni. Beszéljünk egy kicsit a Mandalorian zenéről. Ludwig Göransson szerintem büszkévé tette John Williams-t. Azon kívül, hogy ő Grammy-díjas, és olyan filmeknek a zenéje kötődik a nevéhez, mint a Black Panther, a Venom, vagy éppen a Tenet, vagy a Creed 1-2. A Mandaloriannak is sikerült annyira egyedi zenét komponáljon, ami egyszerre Star Wars-os, és mégis teljesen egyedi. Vadnyugati. Kicsit olyan vadnyugati. indiános. Kicsit olyan, igen, vannak ilyen dobok benne, meg furulják benne, mint az indián dalokban, de nagyon jól sikerült. Tehát én imádtam a zenét, nekem nagyon-nagyon tetszett. Nekem az egyik highlightja volt a Mandaloriannak, mert tudom, hogy milyen nehéz olyan egyedi zenét szerezni, ami mégis az egyedisége mellett is valahova tartozik. Tehát amikor néztük, akkor te mindig így dudottad magadba a zenét, mikor bejött. Igen, mert nagyon tetszett. Nagyon szerettem. Tehát mindenképpen érdemes megnézni. Értékelésünk. És akkor értékeljük, és lássuk, hogy mennyit adunk ennek a sorozatnak, ami nagyon tetszett nekünk. Szilvi? 9-est adok. Miért? Hát azért, mert nekem az útvesztő még mindig jobban tetszett. Tehát annyira nincs jó, mint a Maze Runner szerinted. Ez nekem a favorite. Tehát neked az abszolút 10-es, igaz a Maze Runner? Okay. Annál jobb nincsen. Annál jobb nincs. Megértettük. Te? Én is 9-est adok, mert szerintem valami hiányzott belőle valami, úgy olyan volt az érzés, mintha nem lenne teljes kép. Én is 9-est adok, és egyetértek, mert egy picit lassú volt a sztori. Volt egy olyan érzése az embernek, hogy egy picit el van húzva. Hogy ugye mindenki, akinek Mandó segített, mindenki először a Mandó segítségét kérte. Igen. És a végén meg nem is segítették rendesen, hanem csak azt mondták, hogy menjél te oda, és aztán menjél oda, és aztán keresd meg ezt, és őt, meg aztat. Igen, csak akkor tedd ezt. Tehát ő neki kockáztatni kellett az életét, és cserébe kapott 2 mondatot. Jó. Igen. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot,
Ha pedig még nem iratkoztatok fel a csatornánkra, most megtehetitek, valamint követhettek minket Bálmia Cafén, Instagramon és Twitteren is. Véleményeket, javaslatokat a komment szekcióban nagyon szívesen fogadunk, akár kritikát is. Az infoboxban pedig egyéb érdekességeket is elrejtettünk, többek között az általunk használt felszereléssel és a Two Generations-os pólók vagy bögrék beszerzésével kapcsolatban. Köszönjük az eddigi töretlen figyelmet, megosztásokat, hozzászólásokat és egyéb támogatást. Igyekszünk mindent úgy viszonozni, hogy a lehető legjobb minőségű és leghitelesebb tartalmakat töltjük fel nektek erre a csatornára. Üdv mindenkinek, legyetek jók! Sziasztok! Sziasztok!